Csenki Attila vagyok, sziasztok, és ma Bemapóról fogok nektek beszélni. Iszom is egyet egészségetekre. Na most Bemapóval az történt, hogy megszületett 1794-ben, tehát bőven még múlt század előtti, szinte ősember. Megszületett, és azt mondják, hogy basszus, ez Bemapó! Azt mondta az anyja, amikor megszületett, hogy nem reméltem, hogy én fogom megszülni Bemapót. Pontosabban így mondta, hogy ez Bemapó. És megszülte Bemapót, és igazából rossz dolog a szülés, mármint ugye nem, jó dolog a szülés, csak fájdalmas. Bemapót megszülni az igazán fájdalmas, hiszen szúr a borostája. Műszaki és katonai iskolába ment eleve tanulni, tehát ő az életi gyellő volt, hogy a dombra fölszaladni, leszaladni, hogy rohanjuk körbe az egészet. Nézzük meg, egészségetekre! Katonai műszaki iskola, és 18 éves korában, amikor más csajozott, Bemapó mit csinált? Csatlakozott Napóleon seregéhez, hogy leverje az oroszokat. Gondolj bele, hogy milyen egy kiállhatatlan csávó lehetett, az örökké harcolni, csináljunk valamit, hogy mindenképpen. És azt sem tudom, hogy harc volt-e számára, inkább parti. Úgy volt vele, hogy ezek sejjen fiúk. Már akkor kijött bele a Rambó, hogy akkor nyomjuk le az oroszokat. És nem sikerült, viszont levitte egy golyó mindkét fülét, tehát az külön durva volt, aztán kétszer leesett a feje, valószínűleg kiégett, nagyon korán kiégett, mert 9 évre elment, egy csirkefarmra került Bemapó. Tehát onnantól kezdve nem volt az, hogy pi, nem. Pi, ez az igazi katonás, tehát pi. Volt külön csirke, tizedes, százados, ez mindenféle csirke volt. A csirkéknél is mindig elölment, és a kellet beguggolt, és megmutatta, hogy kell kitolni azt a tojást. A 9 év csirkefarm kicsit sok volt. De az a lényeg, hogy egyszer csak megérett, 9 év után hallotta, hogy forradalom van valahol, és ez Bemapónak forradalom, hogy menni kell, hogy valakit végre elintéztetek, lemészároltok a bandámmal, és elment Bécsbe. Egészségetekre! Bemapó Bécsben kötött ki végül, mert forradalmat keresett, és azt látta, hogy a kurva életben, baszki, itt vagyok csütörtök reggel, és egy kibaszott forradalom nincs, hogy itt nincs fegyverropogás, itt hallom a zenét, hát ez Bécs, hát itt operába kell járni. Bemapó átment Magyarországra. Mekkora ötlet, és amúgy neki tényleg mekkora ötlet. Azt mondta, hogy ő csatlakozik ez a Kossuth. Jézus Mária, zavarba. Jó, figyeljetek, most kimegyek egy cigire. Végül is én kimehetek egy cigire. Nem érdekel, most ez olyan, mintha meg se történt volna. De hogy ezt nem adjuk le, meg kell, fölöslegesen dolgoztok. Nem, elbújok ide mögé. Tehát ez így végképp hülyének. Ezt nem, kimondom, hogy nem adhatjátok le. Van cigém? Én meg szerintem, de azt sem tudom, mi történik. Kiröhögöm magamat? Bázd meg! Még egy országgal el kell mennem keletre, megyek a magyaroknál, rendet teszek ott. Úgy balfaszkodnak, hogy rendet, Bemapónak fognak hívni. Mint ahogy születésemtől fogva Bemapó vagyok. Bassza meg, ugyanaz folytatódik, mint előbb. De végül is
egyszer élvezzem ki. Szóval azt mondta magában, ez a Kossuth gyerek, eddig én a magyarokat azt sem tudtam, kik azok a magyarok. Hát van itt nekem keresnivalóm, mert azt se tudják, hogy merre nézelődjenek. Megyek én a Kossuthhoz, mert az a fővezér. Jézus Mária! Kossuth azt mondta, hogy na mondtam én, hogy akkora forradalom ez, hogy még jön a lengyel gyerek is. Párizsból 9 éve őrzi a csirkét, tudtam én, hogy ide jön át a magyar virtus, ide hozza a benn gyereket, gyere be, apó! Azt mondta, pedig akkor életemben először vettem fel ezt a piros cipőt. Valamiért akkor hirtelen olyan jó ötletnek tűnt. Most meg azt gondoltam, hogy filmeznek, én fölrántom a piros cipőt. Közben jelentek a vokitokimon. Kossuth sem volt nagyon öreg. Azt mondta Bemapónak, hogy figyelj ide, Bem, baszki, kurva nagy szarral vagyunk, figyelj ide, semmi nem számít, vigyél mindenkit, te vezeted a bandát, húzzál el Segesvárra, és bassz oda azoknak a rohadt osztrákoknak, de Habsburgoknak bassz oda, de úgy, valami hieroglífa van a talpán, ez még engem is meglep hullámok között. Ó, basszus. Bocsánatot kérek mindenkitől. Bemapó odaért Erdélybe, azt mondta, hogy ezeknek a fiúknak csak egy vezetőre van szüksége. Basszunk oda együtt, végre egy banda, aki felrohan utána a dombtetőre, mert elhiszik, hogy onnan jobban belátjuk majd, hogy hol az ellenség. Amúgy jobban belátjuk, de hogy felrohanunk együtt a dombtetőre. Lerohanunk oda, basszunk, ahol ott a célközönség. Ehhez képest mi lett a vége? Bemapó ezt kurvára elheldálta. Petőfit ott halasztotta meg. Én azt mondom, hogy lehet, hogy Bemapó tehet róla azt mondja, hogy bazd meg, ez a kurva költő itt mondja egyfolytában. Petőfit engedjél, halljon meg ágyban, de ne párnák közt olyanban. Ha lovan, halljon meg. Menjen Petőfi. Petőfit előre küldte. Szerintem ráadta a kalapot, amit addig ő viselt Petőfire. Ez minden Habsburg azt gondolta, ott van Bemapó, írjuk ki Bemapót. Bemapó elment Törökországba. Igazából már fáraszt elmesélni ezt a történetet, mert kicsit fáj, hogy miért nem lehetett addig harcolni. Folyjon már a vére. Amúgy meg mi a faszra számítottunk? Nyilvánvaló, hogyha amúgy egy lengyel Párizsból vesz észre bennünket. Mi a faszért ment el Párizsba? Miért nem jött eleve Magyarországra, Lengyelországból? És csinált rendet, ahelyett ott el volt a csirkefarmon. Kurvára könnyű egy csirkefarmon el lenni. Hát hagyjuk már Bemapó. Hogy az a helyzet. Az ölekben van a telefon. Mondjátok meg, hogy hánykor jöttem. Nem tudjuk. 1:17 szerintem, hogy 10:18-ra érhettem ki. Tehát 3 órája itt vagyok. Akkor ne haragudjatok. Befejezhetjük.